Tudod, az ember nem úgy csinál filmet, hogy ő filmes, hanem érez egyfajta belső kényszert, hogy valami provokálja, hogy valami megérinti, inspirálja, és akkor elkezd rajta gondolkodni, és szépen lassan, óvatosan elkezdi a dolgokat megérezni. De ez nagyon-nagyon finom és érzékeny dolog. Ezt nem lehet baltával csinálni, szóval ez nem favágás. És ez egy másik. De valószínűleg ez érvényes mindenre, szóval az írásra, a festésre, a táncra, a színásra, a zenére, szóval ez nem lehet. Tudod, az a kérdés, mert ugye azt mondod, hogy ipar, meg az a kérdés, tudod, hogy minek tekintjük magát a filmet. Én még mindig ott tartok, hogy a film az a 7. művészet, és úgy is kell kezelni, tehát nem a show business része, ahogyan ma próbálják nagyon sok helyen kezelni. De hát én egy öreg konzervatív múzeumi darab vagyok, úgyhogy én ehhez most már ragaszkodhatom, már így a koromnál, meg a tekintélyemnél fogva is, de szóval tényleg nevetséges. Iparról beszélni egy ilyen, amikor emberekkel dolgozol, amikor színészekkel, akiknek lelkük van, akik éreznek, amikor olyan dologról beszélsz, ami az élet, akkor nem lehet ipart emlegetni. Csak ipart emleget, az egy hülye, idióta, már ne is haragudjál, de kénytelen vagyok durván fogalmazni. És van itt ilyen kontinuitás, hogy mindig akadnak emberek, akik másként gondolkodnak. Mindig akadnak emberek, akik mást vesznek észre az életben, mint a többiek. És akkor akkor ebből kikerekedik valami, de ez nem elhatározás kérdése, és az is hülyeség, hogy mi az, hogy független film. Mitől vagy te független? Nem vagy semmitől se független, mert szükséged van egy kamerára, ezt a kamerát a Nikon gyártotta, és ez egy nagy kapitalista cég, valak pénzt elkérnek ezért, és annyi profitot visznek haza, amennyit nem szégyelnek. Tehát nem vagy te független, szükséged van erre a szarra, és ezt meg fogod venni ahhoz, hogy te valamit csináljál. Tehát én nem hiszek ebbe, hogy igazi függetlenség van, nem, mert függsz a társadalomtól, függsz az emberektől, függsz a bolttól, amikor elmész vásárolni, te magad nem vagy független, mert része vagy egy egésznek, és ezt úgy hívják, hogy élet, vagy társadalom, vagy bármi, és ezzel meg kell tanulni együtt élni, és természetesen azt kell megtanulni, hogy lehet ezt megváltoztatni. Mert végső soron erről van szó, hogy mindenki, aki csinál valamit, vagy létrehoz valamit, az tulajdonképpen belefogott a világ megváltoztatásába. Tehát már pedig a világot meg kell változtatni, ezt mindannyian tudjuk, abban az esetben, hogyha az ember azt szeretné, hogy az unokája, vagy a dédunokája is még el tudjon menni egy moziba, például, vagy még egyáltalán enni tudjon, mert a dolog jelenleg úgy áll, hogy lassan nem lesz mit enni. Víz nem lesz, étel nem lesz, semmi nem lesz. A szar most már globális. És hogyha egyszerűen nem ébredünk föl, vagy nem kezdünk bele valamibe, akkor vége
vége lesz. És ez nem apokaliptikus vízió, ez nem hanem egyszerűen tény. Elég csak kinyitnod az internetet, ömlenek a hírek. Hogy állunk. Szörnyen. Amikor azt mondtam, hogy nincsen mit befűzni a vetítőgépbe, az a magyar filmnek abban a sajnálatos történelmi pillanatában volt, amikor az autokratizmus átvette az irányítást a demokratizmustól. Durván és erőszakosan történt ez a folyamat. Ez egy politikai nyilatkozat volt, aminek következtében egyébként a magyar film tényleg 2 évig leállt. De úgy, hogy de facto semmi nem történt. Úgyhogy ez akkor egy politikai nyilatkozat volt. Én nem hiszem, hogy nekem bármikor is negatív világképet festettem volna. Azt hiszem, hogy talán az ember csak úgy jön, megy, látja a világot, és megpróbálja megfogalmazni azt, hogy mit látott. Ott van a valóság, te nézed, benne vagy, nem csak nézed, hanem csinálod is, és akkor szépen úgy áttransformálódik rajtad, és utána te ezt megosztod az emberekkel úgy, ahogy ezt te látod. De ez nem negatív vagy pozitív, ennek nincsen semmi ilyen előjele. Ez csak az, ahogyan te érzékelted a világot, és ahogyan te reagálsz rá. Ez ennyi. És erre én nem mondanám, hogy ez negativizmus vagy pozitivizmus, mert ez teljesen reménytelen megközelítés. Megfogalmazod, amit érzel. És ez megtörténik, és nyilvánvalóan más is így jár el. Nem csak én. Hogy épp Nietzsével hagytál abba a filmkészítést. Tehát, hogy Nietzsével mint témával. Nem Nietzsche volt a téma. Ugye Nietzsche azt mondja, az Zarathustra elején, és az Isten halott. És azt gondoltuk, hogy ha egy ilyen antigenezis történetet csinálunk, ugye, hogy az Isten teremtette a Földet 6 nap alatt, először szétválasztotta a sötétet a világostól, aztán a Földet, az ég, stb. Tehát, és utána a 6. nap után úgy gondolta, hogy ez most már fasza, és hanyat feküdt a 7. nap, az a pihenőnap, és hogy úgy elnézzük a világot, egyet kell értenünk a Nietzsével, hogy az Isten halott, és akkor meg kell csinálni, vissza kell venni. Vissza kell venni. És visszavettük ebben a filmben. Igen, az valójában nem azért hagytuk abba a filmet, hanem azért, mert ennél többet nem lehet mondani. Szóval amikor a halálról beszél az ember, utána már mi az ördögről lehet még beszélni? És a halál, meg ez az egész nem olyan, mint az apokalipszis. Az apokalipszis az egy nagy tévéshow, lovasok, nem. Csönd, az élet csöndben napról napra egyszerűen elfogy. Azt hiszed, hogy te a napi rutinodat csinálod, de nem. Minden nap egy kicsit öregszel, és minden nap egy kicsit már más vagy. És azzal, amennyivel más vagy, azzal közelebb kerülsz ahhoz a ponthoz, amikor egyszerűen és nincs zaj. Nincs semmi, csak szépen elmúlt. Na most, bazd meg,
ezzel mit kezdesz? Ezzel mit kezdesz? Akkor most csináljak még egy újabb filmet? Miről? Nem megy. Nem megy. Nincs értelme. Szóval akkor mi történik? Szóval ennyi az egész.